Sziasztok! Én Bianca vagyok, és egy újabb videóval jelentkezem nektek. Ebben a videóban picit másabb lesz a tartalom, mint amit eredetileg szerettem volna készíteni, mivel az előző videónak a végén megemlítettem nektek, hogy lesz majd nálunk egy gasztrofesztivál, egy food truck show-t fognak rendezni nálunk, és nagyon hangsúlyoztam, hogy mindenképp szeretnék kimenni rá. Végre valahára lesz gluténmentes lehetőség is, én is ki tudom próbálni a gluténmentes hamburgereket. Nagyon izgatott voltam, nagyon vártam a rendezvényt, és tényleg nagyon el szerettem volna menni rá. Úristen, itt meg milyen paranormális jelenségek futnak a háttérben. Mindegy, folytassuk tovább, és mindenféleképpen el szerettem volna menni, ha esik, ha fúj, nem tudom, ha bármilyen az időjárás, de hát milyen az én formám, természetesen elmaradt az egész rendezvény. Egy nappal előtte jelezték, hogy megoldhatatlan probléma miatt elmarad, úgyhogy ne számítsanak rá az érdeklődők. Hát mivel így jártam, arra gondoltam, hogy majd itthon megcsinálom a saját kis food truck show-mat, és készítek itthon gluténmentes hamburgert több változatban. Én mindent házilag szoktam készíteni, tehát én sütöm a bucit, a húst, a különböző kiegészítőket hozzá, úgyhogy ha érdekel titeket, hogy én hogyan szoktam készíteni, akkor mindenképp maradjatok velem és nézzétek tovább a videót, valamint hogyha tetszett, akkor ne felejtsétek el lájkolni, illetve feliratkozni a csatornámra, és akkor kezdjük is el. És arra gondoltam, hogy a klasszik burger mellé még fogok készíteni két különlegesebb változatot is. Az egyikbe fog kerülni majd grillsajt, sült körte, illetve lila hagymalekvár, a másik pedig úgy fog kinézni, hogy a húspogácsa mellé teszek majd egy grill camembert, illetve készítek egy diós majonézt, valamint karamellizált hagymát, és ezt fogom majd beletenni a szendvicsbe, hogy neki is látok, és kimérem az alapanyagokat a hamburger pucihoz. Amire szükségünk van hozzá, az 200 g szafírefon, csökkentett szénhidrát tartalmú kenyér és péksüteménylisztkeverék, 3 darab tojás, 13 g kókuszolaj, 40 g almaecet, 4 g só, illetve 135 g víz. Először a folyékony alapanyagokat fogom majd összekeverni, majd hogyha ezzel meg vagyok, akkor hozzáöntöm a lisztkeverékhez, és ebből kapok majd egy nagyon jól kezelhető kis tésztát, 10 percet pihentetem, és hogyha letelt a pihentetési idő, kis zsemléket fogok belőle formázni, lekenem a tetejüket majd kókuszolajjal, valamint megszórom egy kis szezámmaggal, és előmelegített sütőben fogom 200 fokon készre sütni, és kb. 40 perc alatt szokott elkészülni, valamint ebből a mennyiségből 4 darab hamburger zsemle szokott kijönni. Elkészültek a hamburger zsemléink is, nagyon gyönyörűek lettek, úgyhogy nagyon örülök neki. Főleg itt ez a jobb oldali alsó, ez nagyon szép kis kerekre sikeredett, de a többi is egész jól néz ki. Úgyhogy ezzel meg vagyunk, és folytathatjuk is tovább az előkészületeket. Jöhet a következő feladat. Én a lila hagymalekvár elkészítésével fogom folytatni a folyamatot, valamint utána még a diós majonézt is el kell készítenem, hogy ez egy picit tudjon állni, és összeérjenek benne az ízek, úgyhogy folytatom tovább a munkát. A lila hagymalekvárhoz előkészítettem a hagymákat, 4 darabot pucoltam meg. Ezeket fogom most felszeletelni, majd egy kevés kókuszvirágcukrot, egészen pontosan 4 evőkanál kókuszvirágcukrot fogok majd megkaramellizálni serpenyőben. Arra fogom rátenni felszeletelt lilahagymákat, illetve még 3 evőkanál olívaolajat fogok hozzáadni. Sózom, borsozom, felöntöm egy pici vörösborral, majd adok hozzá egy kis balzsamecetet, és ezt fogom sűrű állagúvá fűzni, amíg ténylegesen ilyen lekvár állaga nem lesz. Miközben elkészült a lila hagymalekvár, gyorsan nekilettem felszeletelni a körtéket, kivágtam a belsejüket, úgyhogy ezeket fogom most elkészíteni ebben a grill serpenyőben. Én most ehhez különösebben fűszereket nem fogok használni, egy nagyon pici olívaolajat teszek majd alá, és meg fogom sütni mindkét oldalát. Gotta focus on yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You gotta work, never tell, keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate, go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Don't let somebody take your time and your worth, just focus on yourself first. Mivel elkészítettem a gluténmentes hamburger zsemlékkel, megsütöttem a hamburgerhúst, kész van a lila hagymalekvár, megsütöttem a körtéket, valamint elkészültem a diós majonézzel, ezért már nincs más hátra, mint megrillezni a sajtokat, utána felszeletelni egy pár zöldséget, megmosni a salátát, összeállítani a hamburgereket, és utána már készen is leszünk. Mivel mindennel elkészültünk, ezért már csak az utolsó feladat áll előttünk, hogy összeállítsuk a hamburgereket. Most el fogom készíteni a két sajtos verziót, és külön majd a klasszik verziót.
Elkészültem a 3 hamburgerrel, így meg is mutatom őket, elég óriásiak lettek, ezt nem tudom mennyire adja vissza a videó, de tényleg hatalmasak. Itt van a kis klasszik burgerünk, amiben került egy kis saláta, paradicsom, csemiuborka, lillehagyma, illetve ketchup és mustár, valamint a hamburgerhúsink. Ugye ez lett a grillsajtos, úgy döntöttem, hogy inkább a grillsajthoz teszem a húspogácsát, rá a sült körtét, a lillahagymát, illetve egy kis salátát tettem még mellé. A harmadik változatunk pedig a sült kamembersajtos, és azért nem ebbe tettem a húspogácsát, mivel ez a kamember ez elég vastag volt így önmagában is. Úgyhogy ebbe került egy kis saláta, paradicsom, grillezett kamember, illetve a lillahagyma lekvár. Ezek lettek az én kis gurmé hamburgereim, és ezeket fogom majd megkóstolni. A mai videó ennyi lett volna, köszönöm, hogy megnéztétek, és remélem, hogy tetszett nektek. Hogyha tetszett, akkor ne felejtsétek el lájkolni, illetve ha érdekelnek titeket még további hasznos tippek vagy receptek, akkor mindenképp nézzetek szét az Insta oldalamon, amit a leírásban meg is találtok. Valamint, hogyha szívesen látnátok még hasonló tartalmakat, akkor mindenképp iratkozzatok fel a csatornámra. Találkozunk a következő videóban. Sziasztok!